Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban az Envire-től szeretnénk számotokra bemutatni egy projektort, ami nem más, mint az E450S típusú Wi-Fi-s projektor, hogy tulajdonképpen nézzük is meg, hogy mi van a csomagolásban, mit kapunk, hogyha ettől a gyártótól vásárolunk egy projektort. Nézzük meg az Envire-nek az oldalát. Itt ugye különböző eszközöket, illetve dokkolókat tudtok megvásárolni az Envire márka alatt. Itt mi most ugye a projektorok, illetve írásvetítőkkel foglalkozunk. Itt ugye láthatjátok, hogy nagyon-nagyon sokféle projektorral rendelkeznek, és különféle értékben érhetőek el ezek, úgyhogy nézzük is meg. A legdrágább egy ilyen projektor, egy Full HD 4K autofókuszos LED projektor, de természetesen vannak itt azért olcsóbbak is, illetve az EMAG-nál is ugye meg tudjátok ezeket nézni, hogyha meg akarjátok vásárolni ezeket, úgyhogy az EMAG-ról is elérhetőek, így könnyen tudtok tőlük venni, de akár innen az ő weboldalukról is meg tudjátok rendelni. Vannak különböző hubok, adapterek, telefontartozékok, táskák, és tényleg nagyon sokféle dolgot forgalmaz maga az Envire, úgyhogy érdemes ide is ellátogatni hozzájuk, tőlük érkezett hozzánk a 2 darab projektor, úgyhogy nézzétek meg a weboldalt, és a videó leírásában természetesen ott lesznek majd a projektorokhoz, a megvásároláshoz a linkek is. Amit tulajdonképpen a dobozban megkapunk, az természetesen jár hozzá egy távirányító, kapunk egy sima piskóta tápkábelt, kapunk egy RCA, illetve jack csatlakozós kábelt, egy HDMI-t, hogy nyilván össze tudjuk kötni laptopunkkal, számítógépünkkel, bárminkkel, amin ugye HDMI csatlakozás van. A dobozban megtalálható még maga a projektor, illetve kapunk egy használati útmutatót. Nézzük meg első körben, még mielőtt jobban belemennénk abba, hogy tulajdonképpen mit tud maga a projektor, hogy milyen csatlakozók és milyen kezelőfelületeink vannak magán a projektoron, mit hol tudunk majd rajta állítani, ugye elsősorban manuálisan, aztán majd nyilván mutatjuk nektek a szoftveres részét is. Ugye ahogy kezetekbe veszitek magát a projektort, inkább kezdjük rögtön így az aljával. Természetesen van egy mount, amivel fel tudjuk szerelni akár egy ilyen fényképezőgép állványra, vagy pedig az Envire-nél tudtok olyan projektor tartókat is vásárolni, amit ugye így a plafonra kell felszerelni, és akkor oda ehhez a mount az, ami szükséges, hogy föl tudjátok szerelni. Természetesen, hogyha így asztalról használjátok, mint ahogy itt is látjátok nálunk, van egy állítható kis lába, ezzel tulajdonképpen a dőlését tudjátok magának a projektornak beállítani, ezáltal ugye, hogy hogyan vetítsen a falra. Úgyhogy itt van rajta egy ilyen kis láb, illetve a mount. Rögtön az elején ugye megkapjátok magát a lencsét, és ahhoz van egy ilyen lencsevédő. Ez tök pozitív, hogy egy ilyen kis gumis kötéllel oda van tulajdonképpen rögzítve, nem fogod tudni elhagyni. A projektor tetején ugye megtalálod a fókuszt, illetve azt, hogy hogyan, merre vetítsen a döntését tudod állítani magának a lencsének belülről, hogy hogyan vetítsen a falra. Úgyhogy ezekkel a kis tekerhető dolgokkal fogod tudni állítani. Itt is van, hogy fókusz, illetve keystone. A következő rész az tulajdonképpen a kezelő felülete, hogyha esetleg nincs nálad a távirányító, lemerült, tök mindegy, valami történt a távirányítóval, akkor természetesen magát a projektort a rajta található kezelő gombokkal is fogod tudni irányítani. Itt ugye van rajta egy bekapcsoló gomb, föllenyilak, oké, egy vissza, menü, szóval elég sok mindent fogsz tudni, nyilván ugyanúgy tudod irányítani vele magát a projektort, mint a távirányítóval, de nyilván a távirányítóval sokkal kényelmesebb. A projektor oldalán még megtalálható maga a táp csatlakozó része, ugye ide dugod a piskóta kábelt, illetve a másik oldalt megtalálható ugye egy fülhallgatónak, ugye itt a jack csatlakozónak egy AV kimenet, egy HDMI, egy USB, illetve egy micro USB-t fogsz tudni majd beletenni. Megtalálható még az oldalán egy ventilátor, ugye nyilván kell neki a friss levegő, hogy hűteni tudja magát. Természetesen magában a projektorban egyébként van beépített hangszóró, de Bluetooth-szal bármilyen Bluetooth-os hangszórót rá fogsz tudni csatlakoztatni, akár egy wireless-es, vagy egy ilyen Bluetooth-os fülest, hogyha például altatod a gyereket, de közben néznéd mondjuk a mozidat, vagy a filmet, amit éppen akarsz, bedugod a kis fülhallgatódat, és akkor úgy is fogod tudni nézni a filmet, ugye egy Bluetooth-os füles segítségével, vagy pedig ugye nagy Bluetooth hangszórót is tudsz rá kötni. Ugye ahogy említettem, magában a projektorban vannak ugyan hangszórók, de azok hát egy ilyen nagyobb mozifilmnek az élményét nem túl nagyban segítik. Jók, nem recseg, szép a hangja, de nyilván nincs benne basszus, meg olyan dolgokat azért nem ad át, ugye a projektor méretéhez adódóan ugye ide nem került bele több 100 watt, de egyébként tökre használható, szóval például, hogy a gyereknek akarsz valamilyen mesefilmet vetíteni, akár egy nyaralás alkalmával, arra például tökre elegendő, de mondjuk egy kertmozira szerintem már kicsi az a hangszóró, ami ebbe van, akkor azt már nem nagyon értik például, vagy nem nagyon hallatszódik a távolabb ülők, szóval, hogy azért ez arra nem elegendő, de mondjuk például, hogyha meetinget tartasz, és valamilyen videót kell levetíteni, arra például tökéletes, hogy egy teremben
ezekkel a hangszórókkal át tud adni azt az élményt, ami mondjuk a videóban benne van. Szóval azért ez is arra tökéletes, vagy egy ilyen videokonferencián tévé helyett mondjuk projektort használtok, akkor ennek például tökéletes arra a hangja, hogy tényleg mindenki a teremben tudja ezt hallani. Úgyhogy igazából ez az, amit a projektor így külsőre ad nekünk, de nézzük meg tulajdonképpen, hogy milyen menüje van, mit kapunk a pénzünkért, milyen technikai adatokkal rendelkezik ez a kis projektor, és megmutatjuk nektek, hogy milyen király a képe, és mekkora vászonra lehet ezzel kivetíteni. Ahogy láthatjátok, itt igazából már a projektor mutatjuk nektek egy ilyen statikus háttérrel tulajdonképpen. Láthatjátok, milyen szép színei vannak. Maga a projektor egyébként, ahogy korábban említettem, HD felbontású, de támogatja a Full HD fájlokat is. Ugye maga a kis projektorunk, ez egy picit butább, itt ugye ennek nincsen külön rendszere arra, hogy például tudjál mondjuk YouTube-ot nézni, meg ilyeneket. Itt mindenféleképpen rá kell kötnöd valamilyen külső eszközt, akár pendrive-ról, vagy akár HDMI kábelen keresztül, vagy pedig ugye memóriakártyán keresztül tudsz vele fájlokat lejátszani. Amit fontos tudni, hogy MKV fájlokat ugye nem képes, úgyhogy vagy AVI, MP4, MP3 ilyeneket tegyetek rá mindenféleképpen, mert azokat fogja tudni megfelelően lejátszani. Ami fontos még szerintem itt erről a kis eszközről, ugye ahogy említettem, van neki beépített hangszórója, ami 2x3 watt teljesítményű, a lámpának az élettartam az 30 000 óra, a beépített tápegysége egy 45 watt teljesítményű kis eszköz, az OSD Language 23 nyelvet tartalmaz, úgyhogy igazából tényleg elég sokféle nyelvre be tudjátok állítani. És amit még fontos szerintem kiemelni, hogy Bluetooth 5.0 van magába a rendszerbe beépítve, és amit még akartam nektek itt mondani, ugye 4.3-as, illetve 16.9-es képarányt támogat, és 36-tól 150 collig képes a képernyő megjelenítésére. Itt láthatjátok, itt ez a maximum képernyő beállítás. Elég szép, ha bár a széleken egy picit már kockásod, picit homályosabban látszódik a kép, de egyébként így nagyban nézve tök jól néz ki. 1.9-en vagyok, ide is állok, hogy lássátok, szóval, hogy tényleg elég nagy ez a távolság, amit belátható ebben a képernyőben, de összességében egyébként nagyon jó a kinézete, és akkor meg is mutatom számotokra tulajdonképpen a menüjét ennek az egésznek. A távirányítóval egyszerűen fogjátok tudni kezelni. Ugye ez a menü, ami bejön számunkra, látjátok, fölül ugye föl vagyunk csatlakozva a Wi-Fi-re, illetve Bluetooth fogtok tudni hozzá csatlakoztatni. Ugye van egy source, ugye ez a milyen bemeneten akarod használni, ugye Home az az előző felület, amin voltunk, ugye van egy média, ez akár a pendrive, vagy akár a memóriakártya, és akkor van ugye a HDMI, illetve ugye az AV bemenetünk, ugye ezek között fogunk tudni váltogatni. Ugye van a Wi-Fi, itt ugye beállíthatod magát a Wi-Fi-t, amire fel akarod csatlakoztatni. A médiában ugye ki tudod választani, hogy éppen mi van rákötve a projektorra. Ugye van akkor egy settingsünk, itt ugye különböző beállításokat, a kontrasztot, a colort, mindent be tudtok magatoknak állítani, illetve van ugye egy sound mód, van akkor ugye maga az egésznek az agyának a beállítása, ami itt fontos lehet, itt ugye a különböző nyelveknek a beállítása, de ami sajnos hátrány, ebben ugye nincsen magyar nyelv, de szerintem az angolt azt mindenki érti, legalább olyan szinten, hogy itt ugye tudjatok benne állítgatni. Akkor van nekünk egy Bluetooth, itt ugye, hogyha bekapcsoljátok, akkor szintén ugye Bluetooth hangszórót, vagy bármilyen más Bluetooth eszközt fogtok tudni rá csatlakoztatni. Aztán itt pedig ugye van egy keystone-unk, ezzel ugye tulajdonképpen a dőlését magának a vászonhoz be tudjátok állítani a projektornak, hogy merre, hogyan állítsa a képet, és akkor hogyan legyen szép. Úgyhogy tulajdonképpen ennyi a belső menüje. Most ugye mire elkötöttünk egy Apple TV-t, és ezáltal ugye így szépen megjelenítésre kerül az előző képünk is. Itt ugye szépen van még nekünk egy wireless screenünk, hogyha itt erre rámentek, akkor ugye megmutatja, hogy hogyan tudtok magára az eszközre ilyen módon eszközt küldeni, vagy képet küldeni. Le tudtok tölteni egy QR kódot, az iPhone és Samsung, az Androidot jelenti igazából a Samsung, vagy Huawei eszköznél is, Windows 10-nél pedig így megmutatja, hogy hogyan tudtok rá csatlakozni, úgyhogy igazából ez így néz ki. Aztán van nekünk egy olyan lehetőségünk is, hogy kábellel kötöd össze, és akkor úgy lesz egy wireless screened, beolvasod a QR kódot Androiddal, vagy pedig iOS-szel, és akkor úgy is fog tudni ez működni. És akkor ami még
számunkra fontos, hogy visszalépünk itt a HDMI-re, és akkor láthatjátok, hogy milyen könnyen tudunk így lépkedni, és már itt is vagyunk a HDMI-n, itt egy YouTube videót próbáltunk elindítani számotokra, úgyhogy ez igazából így néz ki, aztán majd lassan visszakapcsol az Apple, hogy a hátterünket mutassa. Úgyhogy összességében magának a kis projektornak jó a képe, csak elég sötétet kell hozzá csinálni, de nyilván nem is verőfényes napsütésbe fog az ember projektorozni vagy játszani, úgyhogy érdemes besötétíteni a szobát, előkészíteni a popcornt, benyomni a kedvenc filmedet, és mehet az esti Netflix, úgyhogy tényleg király szerintem ez a kis projektor, annyit leszámít, hogy ennek nincs egy külső lehetősége, mint a nagyobb testvérének, úgyhogy igazából ez tényleg egy ilyen monitor tévének használható, de valamilyen külső bemenet kell neki, úgyhogy, de egyébként tök király. A hangja egyébként jó, picit dobozos, hogyha elkezditek hangosabbra venni, ezt mindjárt megmutatom azért számotokra, hogy hallhassátok, úgyhogy most jön egy hangteszt, itt alul egyébként látszódik, hogy 32 az, amire maximum föl tudod venni, és akkor hallgassátok meg, egy pár másodpercet mutatunk ebből, hogy a YouTube ne szóljon le érte bennünket. Will launch you up. Now just glide over to the secret power vault on the left and go to this corner where you can find the Infinity Gauntlet Mythic. Or take a shower and come back. Ez volt tulajdonképpen a hangja ennek a kis projektornak. Nem rossz, de azért sokat el tud venni mondjuk egy jó filmnek az élményéből. Kössetek rá Bluetooth hangszórót, azzal nagyon király tud lenni, úgyhogy összességében igazából meg voltunk elégedve magával a projektorral. Hozza azt a dolgot, igazából szerintem még többet is, mint amennyibe kerül, mert nagyjából ez a projektor ilyen 35 és 45 ezer forint között megkapható. Az Amagon is egyébként meg tudjátok vásárolni, de természetesen az Zenwire-nek a hivatalos oldalára is beszerezhető. Ezeket a linkeket majd le fogjuk rakni a videó leírásába, úgyhogy összességében ez a projektor szerintem sokkal többet tud, mint amennyibe kerül. Ugye, ahogy láthattátok, nagyon jó a képe, Wi-Fi-s projektorról beszélünk, úgyhogy tulajdonképpen tudtok rajta YouTube-ot nézni, Netflixet, bármilyen applikáción keresztül ugye el tudjátok kérni a kedvenc műsoraitokat, úgyhogy tulajdonképpen szerintem megéri azt az összeget, amennyiért ezt meg lehet vásárolni. Anyagfelhasználása tekintetében nagyon jó, ugye maga a márka, az Zenwire-ről mi túl sokat nem hallottunk és nem is láttuk így a nagyobb nevesebb márkák között, de ahhoz képest nagyon jó az anyagfelhasználása, nem ilyen recsegős, csattogós műanyagja van, nagyon jó a dizájnja, úgyhogy igazából szerintem teszi a dolgát, és megfelelő lehet, hogyha például a kertbe akarsz mondjuk a gyerekeknek nyáron vetíteni, akkor igazából ez a projektor ennyi pénzért szerintem tökre megfelelő választás. Ahogy említettem, hogyha nyilván így a kertbe akarod használni, akkor egy bluetoothos hangszórót érdemes hozzá beszerezni, hogy még jobb legyen az élmény, illetve nyilván egy vásznat, de akár egy fehér lepedő is megfelelő választás lehet ahhoz, hogy kint a kertben a gyerekeknek tudjatok vetíteni, és szerintem tök jó élmény, amikor este van, nyár, picit meleg, és akkor kint vagytok, nézitek a filmet, áthívhatjátok a szomszédotokat is, egy kerti sütögetésre lesz összekötve, és akkor úgy lehet ezt így csapatni. Úgyhogy nekünk tetszett, nagyon köszönjük, hogy ezeket letesztelhettük, hogyha nektek is tetszett, akkor írjatok kommentet, hogy ti mire, hogyan tudnátok használni egy ilyen projektort. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!